Varga Livius vagyok. Zenélek, pecázok, tabletezek, és a Timehop alkalmazásnak köszönhetően függő lettem. Időgyűrű függő. Városi gyerek vagyok, ám valami különös vonzódást érzek a természet iránt. Mióta a tabletemre letöltöttem az időutazás alkalmazást, képtelen vagyok otthon maradni. Szeretném alaposabban megismerni a természetet, és ha csak egy rövid időre is részévé válni. Ahhoz, hogy az alkalmazás működjön, ki kell menni a terepre. Irány észak, észak-kelet. Úti célom nem más, mint a világ egyik legkisebb és legszebb magashegysége, a Magas-Tátra. Vonattal a Tátrában igazán hangulatos. Hű, a levegő is más, de ahova innen megyek, ott még ritka is lesz. Na, nézzünk egy térképet. Van itt egy kis jel, ami enyhén aggaszt, egy rajzocska. Oda kell mennem, ahol már csak hegyi kecskék vannak. Az én helyem itt fönt van. Az erdő határ fölé gyalogszerrel is eljuthatnék. De nem kell túlfeszíteni a húrt, hanem muszáj. Nem tudom, mi lesz velünk, kedves kamerám. Izgalmas lesz. Csak nem egy évtizede egy hatalmas szélvihar letarolta a déli oldal fenyveseinek jó részét. Itt azonban csodálatos módon érintetlenül maradt a rengeteg. Fenyő illat mindenhol. Egy városi gyereknek ez a karácsony illata. Most már téli illat van. Ennyi volt a tömegközlekedés. Jöhet a gyalogtúra, a kedvenc részem. Úgy érzem, hogy itt a köd mindjárt elnyel engem. A Magas-Tátra a Kárpátok legmagasabb hegysége. Valóságos felhőkarcoló. Nem is csodálkozom, hogy ennyi itt a felhő. És persze, ahol sok a felhő, ott a víz sem kevés. Sőt. Micsoda méretük. Oh. Nagyon tetszik ez a világ. Nagyon tetszik ez a világ. A jótékony szél időnként elfújja róla a felhőket. Így, miként az egy rendes felhőkarcolóhoz illik, a lenyugvó őszi napfényében megmutathatja pompás csúcsait és gerinceit. Hullámzik a fű, mint a pampákon. Kőkemény megmaradni. És jelenleg éppen 4 kézláb mászom, illetve egy kicsit úgy, mint a gorilla. Nem tudok haladni, le kell feküdni, amíg így fúj a szél. A szél pedig ezen a tájon szinte állandóan fúj. Nem csak én kapaszkodom, hanem minden élőlény, amely itt találta meg élőhelyét.
A kapaszkodás képessége az alhavasi régióban a létezés elengedhetetlen feltétele. A törpefenyők törzsükkel szinte átörelik a sziklákat, és szétterpeszkednek a talajon. A törpecserjék és a fűfélék gyökereikkel a kőzetrepedéseket hódítják meg. A vékony talajrétegbe kapaszkodva tágítják tovább a hasadékot. A csupasz sziklafelszíneket pedig, amelyekről azt gondolná az ember, hogy ezeken aztán az égvilágon semmi nem tud megkapaszkodni, tarka-barka zuzmók lepik el. Ezek a moszatok és gombák együttéléséből kialakult szervezetek igazi pionírok. Az élőhelyeket először ők veszik birtokba. Most én is pionírnak érzem magam. Mielőbb birtokba szeretném én is venni a lehetőleg szélvédett, élő, pontosabban éjszakázó helyemet. Na, ez mintha már foglalt lenne. A szirtisas megelőzött. Valahol itt kéne megtalálnom az én kis sasfészkemet. Nem lesz egyszerű. Na, felkészültem a sziklamenedék felkeresésére, és esőruhát vettem. Hát igen, ők is ismerik a mondást. Ki korán kell, az nem ázik meg. Valami hasonlót kellene nekem is találnom. Na, ez talán jó lesz. Mintha ebben az üregben is lakna már valaki. Nem épp ilyen hálótársra gondoltam. A hegyi zugpók nem csak sziklamászókat megszégyenítő ügyességgel kapaszkodik, hanem ügyesen kihasználja lakóhelyének adottságait is. Sűrű szövésű hálójába a zsákmány gyakran a szellő hátán érkezik. Úgy is mondhatnám, nem a zavarosban, hanem a szélcsatornában halászik. Hát jobb lett volna valami meleg helyen aludni, de hát... Legyen vad az a vadregény, nem igaz? Hát egyébként, ha erre fogok ébredni, mit mondjak, el tudom viselni. Ez az, gyerünk tovább! Beérkeztem a sasfészekbe, elég erős a szél, de a látvány hihetetlen. Szemben a Tátra legmagasabb csúcsai. Itt fogok éjszakázni ma. Nagyon úgy néz ki. Minimális táborverés, hálózsák, mi egyéb. Nincs is nálam túl sok minden. Zuhannak a fények, ahogy a fotósok mondják. Bár nem sokáig van világos. Kirakok egy kamerát, az majd fölveszi itt a cselekedeteket. Legjobb lesz, ha gyorsan bebábozódom. Jól lehűlt a levegő. Lehet, hogy mégsem ősszel kellett volna ide jönnöm. Tavasszal talán kellemesebb ez a világ. Na, mindjárt meglátjuk. Micsoda színkavalkád. Ahány kőzettípus, annyiféle talaj, és mindegyiken meg annyi vadvirág. És az illatokat még nem is említettem. Az olvadékvizek jó részét a tőzegmohapárna szivacsként szívja magába. Az apró spórás növénykék a szárukon kötik meg a vízcseppeket.
A havasi mormota az egyik kedvencem. Azokon a rövidfövű hegyi legelőkön él, amelyek talaja elég mély ahhoz, hogy kiáshassa üregét. A tavaszi ébredést követően sokat esznek, szorgosan növesztik zsírpárnáikat. Mivel csak felületesen rágják meg az ennivalót, ezért csak a lágyszárú növények egészen friss és könnyen emészthető fiatal hajtásait és leveleit fogyasztják. Nem könnyű becserkészni és közelről lencsevékre kapni őket. Őrszemeik állandóan figyelnek. Nem csak azért kedvelem a mormotát, mert az év nagyobbik felét átalussza, hanem mert példás közösségi életet is él. Az egy lakóhelyen élő állatok ugyanis szoros kapcsolatot tartanak egymással. Orrukat rendszeresen összedörgölik, fejüket összedugják. Ha valami gyanúsat észlelnek, netán ellenség közeledik, azt messze hangzó füttyen jelzik. A fiatal szirtisasok mai vacsoráját még anyjuk tálalta, ám egy-két hét múlva már kirepülnek, és akkor mormotáinknak 2-vel több légivadászra kell majd ügyelniük. Ez hideg éjszaka volt. Na de hát itt. Honnan jött az eső tegnap? De most úgy tűnik, hogy mindenféle felhőtámadás megtörik a sziklákon. Hát most mondja, hogy az ember ne üljön le másodpercenként gyönyörködni. Hát ezt a gyönyörűsége. Ezt a gyönyörűsége. Itt az ideje, hogy főzzek magamnak egy jó levest. Milyen jó, mi nem? Az most itt átértékelődik. Csomagolásban érkezik. Hegyi patak, hűs vizekkel hozzá. Ez az egyszerű porleves is mennyország. Egy ilyen zacskós kreálmányt rendkívül finomnak ítélek meg. Ízlik. Ízlik az ízfokozó. Rajongok a nátrium benzoátért. Vagy benzonátért. Benzoát. Benzonát. Benzoát. Benzonát. Inizoát, glutamát. Mindegy, csak nátriummal kezdődjön. Na hát az ergének gidája van. I don't believe this. Az ergének kis gidája van. 2 kis gidája van. Ma tényleg nehezen hiszem, hogy ilyen szerencsém van. Egy gida. Még egy gida. És ott a felnőtt állat. Ezen kis házi zergém. Csodálkozom, hogy nem a napon legelészik, de hát ilyenkor a tél közelettével már annyi háj van rajtuk, mint egy
egy hízott disznó. A nagy darab, robusztus, feszes, nem löttyös, rövid testű, hosszú lábú. Gondolom ez a meredeken való közlekedéshez kell, és már fölvette a téli bundáját. Az ergében azt csodálom a legjobban, ahogyan a sziklákon mozog. A sziklavilág igazi akrobatája. Mindezt nem csupán erős izületeinek és izomzatának köszönheti, hanem elsősorban különleges felépítésű, amolyan csúszásgátlóval ellátott patájának. A hosszú, hátul széles, előrefelé keskenyedő pata szinte tapadókoronként ragad a sziklaajzathoz. Nem láttam az ergéket. Ahogy elnézem, ilyen patákkal még a hó hátán is meg lehet élni. Biztos nem alszanak téli álmat. Tényleg? Vajon mit csinálhatnak az ergék télen? A hosszú, hideg teleken? Mindjárt utána nézek. A kis jégkorszakban itt minden szobor rádermedt. Vagy mégsem minden? Ha a hegyekben a telet túl akarod élni, vagy téli álomba szenderülsz, vagy mozognod kell. A Tátra télen valóban a csendvilága. Vagy mégsem. Az ergék állítólag tartósan rossz időben és magas hóban lehúzódnak az erdőkbe. Egyelőre nem látok egyet sem. Hopp! Ott van egy. Hát mi más csinálhatna? Legelészik. Remélem mindjárt ideér a nap. Azt akarom, ami ott a szemközti hegycsúcson van. Napot. Még több napot. Na, és hát a sasfészek bemutatása az ennyi. Ugyanis tényleg egy talpalatnyi vagy egy derékaigyi helyen vagyok. Jobbra alattam szikla. Balra alattam szikla. És meredély, meredély. És fölöttem is meredély. Hogy mi lehetett itt a jégkorban? Hát lefogadom, hogy Gletscher. De minek ide fogadni? Elő a time hopot. Figyelem, felkészülni. Ennyi hótaposás után megszomjazik az ember.
A grönlandi gleccserekből származó jégkockákért vagyonokat kérnek el a jobb európai bárokban. Pusztán azért, mert annyira tiszta, steril, hisz még a jégkorszakban keletkezett. Valóságos vagyon fekszik a lábam alatt. És még ittam is belőle. Jég és jég mindenütt. Hát, ilyen egy gleccser közelről. Jégár. Így hívják magyarul, mert hogy mozog. Igen, ez a rengeteg jég, ha csak nagyon lassan is, de csúszik lefelé, és tör, zúz, farag maga alatt mindent, amihez csak hozzáér. Mozgás közben persze repedezik, hasadozik, majd néhány ezer év alatt elolvad. Ennyi. Mintha a távolban mozogna valami. A jégmezőn is van élet. Rénszarvasok. Jó nagy csapat. Bezzeg nekik nem jelent problémát a mélyebb hó. Jó szélesek a csülkeik. Igazi túlélő típusok. Ők aztán valóban a hó hátán is megélnek. Csak nem egy pézsmatulok. De hisz ez az Zerge távoli rokona. Azért, mintha a havon otthonosabban mozogna. Hopp, megjött a rivális. Azt hiszem, én sem várok arra, hogy eljöjjön ide a napocska, értem. Én megyek elébe. Ha én Zerge lennék, most röhögve másznék, kicsiny lábacskámmal, szuzmos gránitra hágnék. Na, egy time hop. Jöjjön a time hop. Jaj, de ideg lesz! Nem, és nem. Akkor sem adom fel. Mindenképpen fel kell jutnom a gerincre. A nagy gerincre. Hogy miért? A hegymászók azt válaszolnák erre, mert ott van. Ám én nem vagyok hegymászó. Sőt, sziklamászó sem. És Zerge sem. Sajnos. Csak azt tudom, mi vár ott. Ha felérek. Hát ez. A jégmező. A nagy, végtelen jégmező.
Most épp a Kárpátokig ér a sarkvidéki jégtakaró. Egy gigászi gletszer. A jégkor legnagyobb jégtakarója. Hát lehet máshogy befejezni egy jégkorszaki barangolást, mint a valaha volt legnagyobb jégmezőn. Pókok, mormoták, szirtisasok, zergék, rénszarvasok és pézsmatúkok. A legfontosabbat tőletek tanultam. Figyelj, bújj el, kapaszkodj. És akkor a jég hátán is megélsz. Megállj! Akkor sem megyek vissza a sasfészekbe. Akkor sem megyek vissza a sasfészekbe. Akkor sem.